Szevasztok, üdvözlök mindenkit, én Swiner vagyok, és ebben a videóban szeretném nektek megmutatni, hogy 2024-ben, illetve már lassan 2025-ben milyen változások vannak a VRChat avatar készítéssel kapcsolatosan. Ugye már régebben elkezdtem nagyjából 2 éve egy ilyen VRChat tutoriál sorozatot, amelyet a fent lévő i-betűnél meg is tudtok nézni. Igaz, hogy a 2 év alatt már sok minden változott, de nem szeretnék azért most visszatérni a legelejére, hanem inkább onnét folytatni, ahol abba hagytuk, és igazából kiegészíteném néhány aprósággal. Már egy ideje kint van ez a VRChat Creator Companion, rengeteg jó dolgot lehet benne importálni, ami későbbiekben hatalmas nagy segítség lehet a munkáink során. A VRChat oldaláról tudjátok letölteni, amint bejelentkeztek, itt van szintén a letöltés menü, és itt már meg is találjátok a letöltést. Amint ezzel végeztetek, felszetapoltátok, akkor valami hasonló ablak fog elétek kerülni, ezt így fel is nagyítom most. A neveket nagyon ne nézzétek, nem mindegyik találó. Amint ezt a szoftvert letöltöttétek, akkor először be kell majd jelentkeznetek, és ki kell választani a megfelelő Unity verziót, amint ugye a Unity Hubnak a verziókezelőjébe már letöltöttetek ugye előre. Ezt ugye szintén a korábbi videóimban megmutattam, hogy hogyan kell. És hogyha esetleg már van egy megkezdett projektetek, akkor itt tudjátok hozzáadni a jobb felső sarokban, és itt hozzá is lehet adni. De ha esetleg egy új projektet kezdenétek, akkor csak menjetek rá, hogy Create New Project, itt adtok neki egy nevet, kiválasztjátok az elérési utat, hogy hova szeretnétek, hogy az avatar vagy pedig a pálya elkészüljön nektek. Érdemes egy olyan helyet választani, ahol több helyetek van, mert azért időnként tud helyeket foglalni. Csak kiválasztjátok a 22-es verziót, érdemes mindig a legújabb verzióban dolgozni, és akkor el is készítjük. Viszont nekem már van egy meglévő projektem, így inkább abban szeretném az útbeigazításokat megmutatni. Még mielőtt belevágnánk, így szeretnék néhány dolgot még megmutatni, hogy mi az, ami ezen belül nagyon szükséges lehet. Amint elkészült a projektet, hasonlóképp fognak megjelenni nektek így listában a projektjeitek, és amint ez megvan, menjetek rá, hogy Manage Project, és mint látjátok, itt egy csomó mindent hozzá lehet adni, és amit én itt elsősorban nagyon tudok ajánlani, az nem más, mint a Gesture Manager. Itt annyi, hogy vagy ha verziót szeretnétek kiválasztani, akkor kiválasztjátok a számotokra megfelelőt, itt éppen jelzi zöld nyíllal, hogyha esetleg van rá frissítés, akkor itt rá tudtok menni a frissítésre, és akkor megkapjátok a legújabb verziót. Ha pedig még nincsen hozzáadva, akkor a plusz jellel is megtehetitek, és már az aktuális verziót telepíti fel nektek. Ezt mind lehet úgy is használni, hogy nincs megnyitva a Unity, de úgy is, hogyha már esetleg fut a háttérben, mint nekem, és akkor csak így rámentek mondjuk az update-re, visszamentek a Unity-re, és hopp, már látjátok is, hogy alul elkezdett tölteni. Oké, most hozzátok a Gesture Manager, de hogy ez mire is jó pontosan, ezt már is megmutatom nektek. A Gesture Managert hozzá lehet adni, méghozzá úgy, ha rámentek arra, hogy Tools, és itt van, hogy Gesture Manager Emulator. Ezzel már igazából hozzá is adtuk, nem kell semmit ezzel csinálni, helyezzétek el úgy, hogy kéznél legyen, és amint elindítjátok a projektet, már működésbe is fog lépni. Persze, amint erre rákattintottatok. És hopp, itt már is egyből tudjátok tesztelni az egész avatárt, amit beállítottatok. Szerintem ez egy rettentő hasznos kiegészítő, tényleg javasolni tudom a használatát, nagyon meg tudja könnyíteni a tesztelést, és nem kell mindig kiadni a kész avatárt VRChatről, hogy egyből tudjátok tesztelni, főleg ez VR-ba lehet eléggé kellemetlen, hogy folyamatosan tesztelgetni kell VR-ba, bár mondjuk vannak egyes ellenek, amiknél muszáj, mert ezt itt helyben nem tudjátok VR-ba letesztelni. Amit még talán tudok javasolni, az a VRC Fury-nek a beszerzése, ezt majd lent linkelni fogom nektek, mert ez nektek itt nem lesz alapértelmezettként bent, bár nem tudom, hogy a legújabb verzióban már benne van-e, viszont én ezt manuálisan adtam hozzá. És ez is nagyon hasznos lesz, hiszen rengeteg dolgot kell ebben végezni, hiszen ez tényleg megkönnyíti szintén a tevékenykedést. Már manapság én is ezt használom, hát picit az avatárnak a betöltését lassítja, de most így ennyi baj legyen, cserébe megkönnyít minden mást. Aztán még igazából van itt egy apró ilyen kis Unity tippem, aki nem nagyon jártas a Unity-be, így mutatnék egy gyors betöltési folyamatot. Most viszonylag nekem gyors gépen van, de hogyha attól eltekintünk, az első indítás az mindig nagyon lassú szokott lenni, bedob egy fehér szöveget, és tényleg van, hogy 3 percig is ezt tölt, vagy pedig még tovább. Erre van egy ilyen gyorsítási folyamat, hogyha rámentek ide a bal felső sarokba, hogy Edit, Project Settings, itt kiválasztjátok az editort, legalulra görgettek, és itt van egy olyasmi, hogy Enter Play Mode Settings. Itt az elsőt bepipáljátok, és a többit azt így hagyjátok, ahogy van. Ez lényegében megszünteti, amiket igazából itt vannak, és tényleg erre semmi szükségetek, ezért nem kell aggódni, semmi olyat nem kapcsoltok ezzel, ami befolyásolná a működést, egyszerűen rákattintotok, és már kész, be is töltött. Semmi ablak, meg ilyenek, kész.
Amit még ebben a videóban szeretnék nektek bemutatni, az szintén egy hasznos eszköz, szintén linkelni fogom nektek a leírásban, megtaláljátok majd. Ennél majd azt kell csinálni, csak szimplán rákattintotok a fájlra, amint letöltött, és akkor már itt be is tudjátok importálni. És szóval amint ez megtörtént, akkor olyan fájlra kell rákeresni, hogy missing delete prefab. Ezt megfogjátok, kihúzzátok ide. Ez azt tudja, hogyha esetleg eléggé meg van törve az avatáratok, rengeteg hiba van rajta, meg ilyenek, hát erre mutatnék is egy példát. Most nem tudom, hozzáadok egy random scriptet az egészhez, és hogyha egy olyan avatárt importáltok, amihez szükséges valamilyen dolog, de mondjuk nem vettétek észre és nem kell nektek, akkor valami hasonlót fog nektek kidobni. Itt lesz a script, és lényegében, hogyha ki van innét törölve, akkor ezt így fogja nektek jelezni, hogy van egy hiányzó scriptünk. Most erre van ez a prefab, amint ezt kijelölitek, akkor itt kér tőlünk egy game objectet, ami jelen esetben a hibával rendelkező avatár, ugyanis ezt így nem fogja engedni, hogy kiexportáljuk, főleg, hogyha rengeteg van benne, és minden egyes bónra rá van húzva, na az nagyon idegtépő. Szóval ebben az esetben te megfogjátok, és start delete. Kész, bam, hiba eltűnt. És valamint legutolsó sorban egy olyan probléma merült még fel sok embernél, hogy a shaderek. ViaChat esetében kétfajta shadert szoktunk használni, persze vannak kivételek, de egyik legelterjedtebb a Pyomi shader. Ezt nagyon sokan szeretik használni, hiszen rengeteg beállítás van benne, szinte bármit meg lehet vele csinálni, de tényleg bármit, viszont nem annyira kezdőbarát, hiszen annyi beállítás van benne, hogy könnyű eltévedni. Ebben az esetben tudom javasolni a Liltoon nevű shadert, szintén linkelem. Majdnem, hogy hasonló a Pyomihoz, csak tényleg egy kezdőbarátabb shader. Annyi az egész, hogy van egy alapbeállítási menü, és van egy sokkal átrendezettebb, vagy nem tudom minek mondjam, de majdnem ugyanazok elérhetőek, mint a Pyomiban, csak azért picit vissza van butítva, mert azért mégsem minden. Így gyors talpalóként elmondom azért nagyjából, miket lehet érdemes itt figyelembe venni. Az első a rendering mód. Ugye, hogy az első van kiválasztva, akkor ez az alap áttetszőségmentes renderbeállítás. Ha esetleg egy olyan textúrát használtok, ami mondjuk a haj, vagy mondjuk egy szemöldöknél mondjuk úgy van megoldva, hogy itt látszólag körül van vágva a textúra, szóval hogy külön van rátéve, akkor a cut-outot tudom javasolni. Ez esetben meg fog jelenni egy beállítás, amivel le tudjátok vágni a shadernek a széleit, vagy valami ilyesmi. Ezen kívül még van a transparent, az az áttetszőséget jelenti, ez esetben jó lehet a szemüvegnek mondjuk a lencséje, vagy valamilyen áttetsző, vagy ilyen üvegszerű textúráknál jó lehet. A többivel őszintén minden nem foglalkoztam, így ezeket nagyon nem fogom most itt szóvá tenni nagyon. Ha esetleg valakit jobban érdekel a Liltoon, akkor utána lehet természetesen nézni, rengeteg videó van már erről is, hát nyilván a külföldiből jóval több, mint magyarból. Itt a base settingsnél, amit én még állítgatni szoktam, az a cool mód, hogyha a back van kiválasztva, akkor a textúrának a hátsó részét fogja leklippelni, ha pedig a front, akkor már szerintem látjátok is, hogy nyilván az elő réteg a meshnek, és akkor a hátsó része ott marad, ha pedig ki van offolva, akkor lényegében mind a kettő rész megmarad. Aztán van a color fill, itt pedig a textúrákat végezhetjük el, az emissziót, ugye amikor a textúra elkezd izzani, mondjuk a szemeket, hogy azt akarod, hogy világítson, akkor itt állítod be, fogod, kipipálod, és akkor ide behúzod a textúrát, majd felküldöd a fényerőt, amennyire akarod. Itt pedig a izzásnak az erősségét tudod majd állítani, ez nyilván akkor látszódik meg, hogyha az egyik pálya használ mondjuk post-processinget, ugye, és akkor így magából, így a textúrából hogy ki fog folyni a fényerő. De nyilván ezt így csak mértékkel, egy vagy kettő értéket adsz neki, az már bőven jó. Sőt, a kettő ez már lehet, hogy egy picit sok. Most eléggé visszafelé kezdtem el haladni, hát nyilván az árnyék, szóval alapjáton kapsz egy ilyen, hát nem tudom, eléggé ronda árnyékolást, te itt tudod finom hangolni, itt tényleg rá kell érezni azért viszonylag, hogy mi mit tud. Most itt elmagyarázni eléggé bonyolult lenne. A main color, ide behúzod a textúrát, ez itt a fő textúrája lesz az egésznek. Ami eléggé hasznos, itt tudod állítani mondjuk a hue-t, ugye ez a RGB-nek a színe, hogy mondjuk te most mit tudom, lehetsz mondjuk lila, vagy zöld, vagy amilyen szeretnél. A második az lényegében az élénkség. Hogyha visszáhúzod nullára, akkor kiszürkülsz, ha pedig ellenkező irányba, akkor pedig sokkal telítettebb lesz a szín. Van még az érték, ezt ha lehúzzátok, akkor pedig ilyen szép
feketék tudtok lenni. A gamma meg nyilván a gamma fényerő, ezen kívül vannak még a normál map beállítások, ugye ez egy pici 3D behatást nyújt az egész avatárnak, viszont ugye, ha minél több van ebből, akkor azért az avatárnak a textúra memóriáját nagyon meg tudja nyomni, és így az avatár letöltési sebessége is lassabb lesz. Következő beállítás itt a Madcap, ez egy olyan textúra, ami azért felel, hogy egy bizonyos ilyen reflection, illetve egy ilyen visszatükröződő hatást adjon az avatárnak. Amint beírjátok a Google-be, igazából látjátok, hogy néz ki ennek egy textúrája, igazából ilyen gömb alakú. Az első példa pedig jól mutatja, hogy amint ráraktok egy ilyesmi textúrát, akkor egy hasonló visszatükröződési effektet fog adni az egésznek. Ez egy elég hasznos dolog szerintem, főleg, hogyha a realisztikus avatárra hajtunk rá. Rimlight az pedig a széleknek a fényerejét fogja megadni. Ez egy kicsit ilyen animés behatást ad az egésznek, ezt is lehet finom hangolni, bármilyen szint beállíthatunk neki, és akkor ez egy ilyen minimális fényszimuláció. Aztán itt a legutolsó sorban van az outline, az pedig a körvonalat jelenti, gyönyörűen néz így ki. De ha esetleg használni akartok ilyet, akkor én ezt általában beállítom feketére, és lehúzom majdnem a legalacsonyabbra. Épp hogy csak egy picit látszó, hát az mondjuk még elég vastag. Hát így már viszonylag szerintem tökéletes, meseszerű, animeszerű behatást tud adni, ami sok esetben elég hasznos, főleg ha a VR chat közösség avatárjait nézzük. Szóval ez a videó most ennyi lenne, remélem azért tudtam valamit segíteni, ha esetleg vannak még kéréseitek, hogy mit az, amit szeretnétek tudni a VR chat avatárkészítéssel kapcsolatosan, akkor írjátok meg nyugodtan kommentben. Na szóval köszönöm szépen, hogy itt voltatok, szevasztok!